Több alkalommal szervezett cégeknek, vállalkozásoknak sajtónyilvános üzletember találkozót és tájékoztató fórumot a Rádió Horizont Kft., melynek témája a Török-Szent Miklós ipar területének fejlesztése projekt volt. A találkozón a cégek, cégvezetők, vállalkozók megismerhették a beruházás eredményeit, hatását és a majdani pályázati lehetőségekről is informálódhattak. 2017-ben nyújtott be pályázatot Török-Szent Miklós déli ipar területének fejlesztésére a város, melynek egyik célja az volt, hogy kármentesítsék az egykori vegytek telephelyet, a másik pedig az, hogy az addig alulhasznosított területet megtöltsék vállalkozásokkal. Ez utóbbit olyan gazdasági infrastruktúra kialakításával kívánták elérni, mely elősegíti a további fejlesztéseket és egyben foglalkoztatás ösztönző hatással is bír, mondta el köszöntőjében Polgár András alpolgármester. Kiemelte, hogy használható ipari vágány a Török-Szent Miklósi mellett csak Szolnokon van a megyében. Marsi Péter, a városfejlesztési osztály vezetője elmondta, hogy 2015-ben készült el a város integrált településfejlesztési stratégiája, melyben kiemelten fontosnak ítélték a gazdaságfejlesztést, a munkahelyteremtést és az ipari park további fejlesztését. A projekt során 2020 áprilisára megvalósult a terület kármentesítésének első üteme, 2020 decemberére pedig elkészült az alapinfrastruktúra fejlesztése, melynek részeként szilárd burkolatot építettek, parkolót alakítottak ki, felújításra és bővítésre került a csapadékvíz elvezető rendszer, a tűzivíz és ivóvízhálózat és beléptető rendszert hoztak létre. Mindemellett sor került az épületek felújítására, mely energetikai fejlesztést, akadálymentesítést, irodák, teakonyha kialakítását foglalta magába, és épült egy 1580 négyzetméternyi szabad kapacitással rendelkező új csarnok is. A telephelyet 2019. januárjától a Török-Szent Miklósi Kommunális Szolgáltató Nonprofit Kft. Üzemelteti. Róth Ervin ügyvezető kiemelte azokat a fejlesztéseket, melyek az üzemeltetés szempontjából fontosak. A szilárd burkolatok, csapadékvíz elvezető rendszer felújítása, bővítése, korszerű kamerarendszer, beléptetés, de a szociális épület fejlesztése bír a legnagyobb jelentőséggel. A csarnok több célú hasznosítási lehetősége minden igényt kielégít. Az iparvágány pedig mindenben megfelel a vasút technológiai előírásoknak, akár csak logisztikai tevékenységet folytató cégeknek is óriási lehetőség, mondta. Kádár Anita projektmenedzser, mit hoz a jövő pályázati szempontok címmel tartott tájékoztatót az előttünk álló fejlesztési ciklusról, az új gazdaságfejlesztési és innovatív operatív program céljairól. A fő cél az, hogy a vállalkozások által előállított hozzáadott érték növekedése meghaladja az Európai Unióban jelenleg meglévő fejlődési ütemet úgy, hogy a munkaerőpiaci mutatók is javuljanak. Mikro, kis és középvállalkozások fejlesztésének támogatása tekintetében 7 fejlesztési területet határoztak meg: gazdaságfejlesztés, kutatásfejlesztés, innováció, foglalkoztatás, felsőoktatás, felnőttképzés, szakképzés, turizmus, örökségvédelem, mondta a projektmenedzser.